Sziasztok! Ez itt a Gerilla Garázs. Lejöttünk egy páran haverok a 60 tuning találkozóra, és találkoztunk Rácz Zoltánnal is, aki egy ilyen szép Alfa Romeo-val jött hozzánk. Tehát Zoli, mesélj nekünk kérlek az autóról egy kicsit bővebben, hogyha valaki nem ismerné. Sziasztok! Az autó az 2 éve került hozzám, idén lesz 2 éve nyáron, akkor gyári állapotban, gyári 17-es felnikkel. Előtte már volt relatíve előéletem a Stanzbe, volt egy Volvo, az volt építgetve, aztán tavalyi év elején, tavasszal került először bele egy HR Gevinde, került rá egy BBS felni, tetszett, jó volt minden, kurva magas volt, tehát ezen nincs mit szégyelni, szerintem mindenhol leért, de viszont kívülről nem tetszett nekem. Ha húzta az alját, mondom, ez így nem használható. Aztán utána Molnár Rákos barátommal, fehérvári Airride építő, sikerült összeraknunk egy Airride rendszert. Igazából az országban az első Airride-os Alfa Romeo 159. Aztán tavaly volt adta egy 3 részes Brockfelni, abból tudtam, mert 1 vagy 2 volt itt az országban. Nagyon tetszett, jó volt, 19-szor kicsit kevés volt alá, keskeny is volt a 8,5. Egész télen ment a jojózás, hogy mi legyen vele, meg kéne AMTS-re kimenni, amit ki kéne találni. Aztán egyszer csak jött egy ilyen hirtelen ajánlat Németországból, hogy van 4 darab Ferrari felni, eredeti, és hát ezek úgy vannak, hogy elől 19 szól és 8,5 széles, hátul meg 20 szól és 11 szól széles. Hát itt van 20 darab, vagy 20 szolos felni és 11 szól szélesek, 4 darab. Ment a jojózás, 3 mérés, elvileg befér, címszóval, elindultunk Németországba, 2000 km. Elmentünk érte, elhoztuk, aztán egész télen ment a faragás, légrúgó, mi maradjon, mi nem maradjon, peremeztünk kicsit, nyomtávot raktunk össze, nagyon jó barátommal, Marós Józsival, mindenkinek ajánlom őt is, nagyon korrekt, és végül ki lesz számolva, hogy 47,2 mm szélesnek kell lennie a nyomtávnak ahhoz, hogy beférjen a felni, és pont oda üljön, ahova kell, úgyhogy igazából jó lett a Azt látjuk, hogy majdnem jó lett a fitment. ennek igazából így ide kell így a sárvédő, és a perem és a gumi közé kell, Igen. hogy érjen. Igen, AMTS előtt egy héttel minden nagyon jól alakult, minden nagyon fasza volt, csak azzal nem számoltunk, hogy a Continentalnak és a Michelinnek nem sikerült egyforma szélességű gumit legyártania, úgyhogy kisebb faragások voltak még itt a kasznin, meg a gumin, hogy mindegyik oda férjen, ahova kell. És most már lényegben megvan az, hogy melyik a bal hátsó kerék, melyik a jobb hátsó, melyik nyomtáv, melyik hova megy, mert akkora különbségek vannak itt, tényleg 10 mm-ek annyira számítanak, hogy pont oda üljön be, hogy... És amikor ilyen egyenetlen talajon van, akkor is normálisan beül? Igazából így, hogyha azt mondom, hogy a bal hátsót rakom fel bal hátulra, tehát tényleg oda rakom fel azt, amelyiket kell, akkor teljesen jó, viszont a jobb hátulja, az valamiért hiába nagyjából próbáltuk ugyanúgy kiperemezni, nem ül le annyira, tehát legalább egy fél centivel az feljebb marad. Nem tudom, hogy miért, tehát nem jöttünk rá semmiatt, légrugó is teljesen összeül, de valamiért a jobb oldal egy fél centivel körülbelül magasabb, de hál' Isten most az autó bal oldala van véve, úgyhogy nem látszik. Igen, akkor azt tudjuk, hogy tulajdonképpen az AMTS-re készült nagyon ez az autó, illetve nagy titkolózás is övezte, mert ugye én is alfás vagyok, és akkor így a csoportban a beszélgetés ment, hogy na a Ráczolinak milyen felné lesz, stb. De aztán AMTS-en kiderült minden. Azt kell mondani, nem tudom te hogy vagy vele, hogy most úgy érzed, hogy így összeállt, vagy... Hát az autó az még nagyon nincs kész, még nagyon-nagyon nincs kész. Ami még kimaradt, ugye igazából az autónak a komplett audio rendszere át lett építve, tehát minden hangkábelt kiszedtünk belőle, kapott ugye lett beletéve egy erősítő, lett beletéve egy nagy crunch erősítő, úgy lett hangkábelezve az egész autó, Audizon nagy hangszórókat kapott, középmélyeket, tehát nem csak egy mély láda, aztán ennyi, kapott középmélyet, magas sugárzót, mindent, amit csak lehet, megkapta a Kenwoodnak a legmagasabb, lehető legjobb fejegységét, tehát arra is rámentünk. Ez egy multimédiás fejegység. Multimédiás fejegység természetesen, mert azért mégiscsak navigációra mindenre van használható, azért azt kell tudni, hogy nem ezzel a felnivel, de az autó az mindennapos használatban van. Tehát 19-es felnivel, de mindennapos használatban van az autó. Igen, mert azt is tudnunk kell, hogy a Zoli az szereti cserélgetni a felnit. Hát, idén ez a... Meg foglalkozik is vele itt ez a reklám. Idén ez a 6. garnitúra, azt hiszem, 5. vagy 6. garnitúrám. Most van Audiból a 2. vagy 3. garnitúra alattam, vagy BBS, Audi, ki hogy nevezi, de alakulgatnak, alatta folyton változik. Most egy Audi TT RS amúgy a normál ilyen használós felni. Belseje be lett bőrözve, ugye a lábtérszőnyegeket bőröztük be, csomagtartót,
mélyládának a tartóját azt egyedileg csináltuk, tehát oda be lett faragva, hogy egy legkisebb lyukakat, amit lehet, azt töltsünk ki, úgyhogy még nem megy a csomagtér róvására, és akkor az is be lett bőrözve, és igazából próbáltunk egy esztétikus dolgot kihozni. Szeretném még dupla kipufogós sem megcsinálni, kisebb diffúzort hátra, hát meg felni, ez még nem tudom, mi lesz jövőre. Igen, valahogy a felni meg a futómű. Az eleje az nem tetszik a futóműnek. De én is azt kell, hogy mondjam, hogy most ez így, tehát a Fitment az így igazából most összeállt. Én is azt mondom erre, meg jól is néz ki, de egyébként egész jól választasz. Tehát én szoktam nézni ugye a felniket, és teljesen jó. Mi? Igen, elől 4 dugós nagy Brembo van, 300 mm-es, hátul meg 286 azt hiszem, de hátul is gyári a felni, a fék, és elől szeretném 330-asra kicserélni, ugye? De igazából oda az csak és csak távtartó kérdés. Csak ugye le kell ülni, aztán meg kell nézni, mi kell hozzá. Jelenleg nálunk szezon van. Mert hogy minden tuning autó folyamatosan fejlesztés alatt van. Igen, próbálkozunk vele. Úgyhogy hál' Isten most már az elmúlt egy hónapban garázsba alszik, mert azt kell tudni, azért ezért sem volt ennek soha tökéletes a fényezése, és mindig karcos volt. Igen, láttuk is, hogy AMTS előtt azért kisebb fajta dolgokon átesett. Erről is mesélhetnél egy kicsit, mert konkrétan valaki ilyen jellegű dolgokat, mint például ugye polírozás, stb. Tehát konkrétan kijön belőle egy fényezés ára is. Hát most már ott tartok sajnos, azt kell tudni, és itt ajánlom mindenkinek, aki megnézi a videót, hogy ne fizessétek ki a 20 000 forintos polért, meg a 30 000-es. Tehát feketén ne is próbáljátok meg. Ezt sajnos ismerem. Ha egy olasz autóról beszélünk, akkor meg végképp egy puha lakkal, tehát lehetetlen. Én konkrétan ott járok, hogy hát ilyen 180-200 ezernél jár a polír, és még mindig nem tökéletes. Sajnos AMTS előtt is volt egy kisebb problémám, szerda este hoztam el az autót, csütörtök reggel 9 órakor, amikor indultunk volna AMT-sre, akkor láttuk, hogy tiszta hologram az autó oldala, úgyhogy azt sikerült kiszedetni, még akkor ott ezért értünk ilyen 3 vagy 4 órára, de ott gyorsan még átmentek rajta Pesten, hologram az eltűnt róla, de ezt tényleg mindenkinek ajánlom, hogy egyszer kell kifizetni egy rendes polírt, el kell vinni egy rendes kozmetikába, ahol értenek hozzá. Ezt akartam mondani, hogy sokszor 60-70 ezer, de... Nekem azt mondta egy ismerős, hogy fényező, az ne nagyon polírozza a kocsit, hanem inkább ilyen autókozmetika hasonló jellegű dolgok. Valahogy jobb, főleg a fekete, nagyon kényes. Egyszer már én is megszívtam ezzel a dologgal. Nem is volt gond, kivittem a napra és így láttam. Azt a mindenit. Szivárvány összes árnyalata, így van. Úgyhogy az nehéz ügy volt. Sőt, ráadásul utána elvittem lemosatni a kocsit, és akkor ott foglalkoznak ugye polírozással, és akkor mondja itt az ember kijön, ezt ki csinálta. Srácok, gurulj be ide, mert így nem engedhetünk el. Tehát azért ez kényes téma igazából. Idén még hol leszel megtalálható? Hát ugye egy biztos van, remélem legalábbis, az Alpha City. Igen, Alpha City nagyon valószínű, hogy ott leszünk, 99%. Legalábbis már azért is, mert Wellness Zoli barátomik már lefoglalták a szállást, úgyhogy most már muszáj lesz megjelenni. Plusz azért meg is hívtatok. A másik Stance Festre biztosan szeretnénk kimenni majd, ami ilyen nagyobb autós rendezvény. Amellett viszont az ilyen relatíve kisebb találkozók, mint például most is vagyunk, ez alkalomattán úgy, hogy péntek eszünkbe jut, hogy éppen most szombaton, vasárnap ráérünk, páram dolgozik ugyanúgy hétvégén, én is ugyanúgy dolgozok sajnos hétvégén is, levelezős egyetemre járok, vizsgaidőszak, stb. Tehát ez júliusig biztos, hogy még fullon lesz, de utána viszont próbálunk minél több helyen megjelenni. Az kérdés viszont, hogy milyen felnével, mert sajnos ezzel a felnével nem lehet úgy mászkálni, mert ha felemelem az autót, akkor kiló 2 centit. Tehát, és nem szeretik annyira a rendőrök, de eddig köszönjük szépen, jól bántak velünk. Amúgy se. De egyébként igen, tehát ez a találkozó jellegű dolog is, ahol most vagyunk például. Konkrétan 20 autóval jöttünk most le, baráti társaság. Nem feltétlenül csak az autókról van szó, hanem a baráti társaságról, aki itt összegyűlt. A szerencsénk volt találkozni Zolival, aki kicsit be tudta mutatni az autóját, úgyhogy hát igen, köszönjük szépen, hogy eljöttél. Legtöbbször az a kérdés, hogy ez most milyen széles? Mondom 11 szól. És körbe 11 szól? Igen. És mennyi az LT? Hát mondom 16,8. Hát de hogy lett 1,8? Hát mondom ennyire kellett. És az eredeti? Mondom az. Azt a kurva. Ennyi. Tehát általában ez van. Ezt is akartuk elérni igazából. Egy az, hogy ez egy kihívás volt. Tehát ez nem másról szólt nekem, az, hogy megtetszett, más meg az, hogy legyen egy kihívás. Azért befaragni körbe 11 szólt egy autóra azért az nem olyan... egy alfára. Így van. Így van. Köszönjük szépen. Nem, köszönöm.